Üdvözlök mindenkit a fedélzeten, továbbra is a Kanári-szigeteken vagyunk, Playa Blancában, a Marina Rubiconban, yeah! És megmutatom nektek a mai nap folyamán a hajó, a Kundalini vitorlás hajót belülről. Gyerünk, kezdjünk hozzá! Minden hajó nappalija a szalon. Na most itt sincs másképp. Itt találjuk az étkezőt, a konyhát, pihenősarkot és a kapitányi asztalt. Nézzük az étkezőt. Az étkező első ránézése egy tágas, 6 személynek kényelmesen étkezéshez és társasági élethez abszolút helytadó kis frankók is elég világos ennek a tetőablaknak köszönhetően. Jó, menjünk tovább. Ami látszik még itt mögöttem bal oldalt a szekrény üres, egy hete pakoltam ki, majd ki fogom találni, kacatokkal volt tele, elraktam máshova, majd ki fogom találni, mit fogok ide rakni. Itt van egy nagyon frankó kis dobozkám, kis ékszerdoboz, nem ékszerek vannak benne, nyugi. És nem is a Christie's árverésem vettem. Egy kínai boltba vettem 5 euróért, de szerintem tök jó pofa. Ez a klasszikus, minden hajón van egy ilyen csomós kép a falon, vagy itt nekem is kellett egy ilyen. Következő, társas játékos doboz, nagyon imádjuk, nagyon jó. Kajakalkulációs mappa. Mit vegyünk és mit ne vegyünk, bár most már kiváltottuk egy applikációval, majd elő is egyszer lehet, hogy csinálok egy videót, hogy milyen appokat használok. Itt ő, Marokkó, emlék. Ja, és itt van rajta egy apró lyuk, nem lehet használni, tök jó. Könyvespolc, van olvasójegyem, utazás előtt mindenféle pilot könyvek, hogy melyik kikötő, hogy kell bemenni, balról, jobbról, mi van, milyen mély a víz, mekkora, minden információ itt van. Nekem gyakorlatilag egész Európa, Aténtól Kanáriig minden itt van, és az egész földkerüléshez is. Betáraztam mindent. Irodalom nélkül nem lehet hajózni. Ünnepi evőeszközkészlet. Gyógyszerek, bárszekrény. Túl sok piám nincs. Kacsa, a Londrihoz apró. Mindenki járt már úgy, hogy szennyes a hátán, gyerünk a Londriba, bemegyünk. Hoppá, hoppá, ez így nem fog menni, nincs apró pénzünk. Illatosító és kép a falon. Ez a kép az előző tulajdonos képe. Még mindig. Ez egy hosszú történet. Itt felejtette. Igen, ez jobban hangzik, hogy itt felejtette. Mert ha azt mondanám, hogy nem adtam neki vissza, az olyan több ciki. De igazából már beszéltem vele többször, és már én is már felhívtam, de postán nem merem elküldeni, mert félek, hogy megsérül. Úgyhogy... megkerüli a földet, és hogyha majd visszaértünk Athénba, akkor odaadom neki. Ennyi. Na és akkor nézzük, ami nem látszik. Gépészet. Légkondi, fűtés. Termosztát. 3 fokozatú légbefúvás, hideg-meleg, hőmérséklet szabályzó. Itt alattam. Ja igen, akkumulátor és hideg-meleg vízelosztó. Itt jobbra édesvíz, friss vízpumpánk, ott pedig a boilerünk. Itt szembe velem az ülőke alatt egy ilyen kis tároló rekeszünk van, ahol lisztet, cukrot, tehát ilyen konyhai másodlagos raktárnak hívom. Tehát nem a mindennapi élelmiszereket tároljuk ott, hanem amit spejz. Mint a spejz. Az asztal lába egy kis szekrény. Tele-tele édességgel, kekszekkel, nápolyikkal és mindenféle földi jóval. A konyhánk alapja egy jó lakópult. 2 égős gázfűszer sütővel, mikrohullámú sütő, kenyérpirító, nagyon sokat használjuk, és egy Actifryer, 2 az 1-ben. Ezt nagyon ajánlom otthonra is mindenkinek, és szag nélkül, olaj nélkül lehet vele sütni, húsokat sütni, és nagyon gyorsan kész, és magára lehet hagyni, lehet más csinálni. Van még egy vízmelegítőnk, egy hatalmas kerámia 2 medencés mosogató, egy 60 literes italhűtőnk, egy 80 literes óriási mélyhűtő, és egy teljesen átlagos 130 literes frigiderünk. Mögöttem a mosogató alatt tároljuk lábasokat, edényeket, tárolódobozokat, műanyag cuccokat, illetve krumplit és a hagymakészletünket. Talán a legjobban szeretek ebben a konyhában hatalmas konyhapult. Lehet szeletelni, reszelni, dzsubázni, főzni, maszatolni és minden egyebet. A mosogató fölött a falon az IKEA-s mágneses fűszertartónk, imádjuk ezt is. A
szalomban, a konyha és az étkező mellett helyet kapott egy elalakú kis ülősarok, illetve egy kis asztal, ami nem látszik, hogy itt az ülők alatt 12 darab mentőmellény található, itt egy poroltó és egy tároló van, ahova felszoktuk halmozni hosszú út során a konzerveinket. Illetve a kis asztal alatt van egy óriási tárolórekesz, ahol italokat, üdítőt és ásványvizet szoktunk tárolni. A mögöttem lévő két szekrényben tányérok, bögrék, poharak vannak. Itt középen pedig a JBL hangrendszer, az Xbox, az Apple TV, a webkamerák kaptak helyet. A kis nappali egyik leghasznosabb eszköze ez a forgatható falikonzolra szerelt 42 szoros 4K-s TV, amely egy könnyed mozdulattal kifordítható akár az étkezőhöz is. Na itt vagyunk a hajón a kedvenc helyemen, kapitányi asztal, térképasztal, kinek hogy tetszik. Ezt a helyet nagyon szeretem, itt szoktam dolgozni, itt szoktam mindenféle ötletet kifundálni, tehát ez a kis kreatív sarkom, itt érzem a legjobban magam, itt nézem az időjárás fájlokat, itt tervezek útvonalat elektronikus eszközökkel, itt van a VHF radio, a kommunikáció, itt van a navigációs, a radar, az EES-nek a rendszere, itt van a HiFi berendezésünk, a generátornak a vezérlőpanelje, és itt van még a hajónak a központi vezérlőegysége, ahonnan az utolsó kabinlámpától, világító lámpától kezdve a horgonycsörlő motort, a víztisztítót, mindent innen tudok vezérelni, és illetve itt látok olyan információkat, akkutöltöttség, az akkumulátor szigeteknek, ugye 2 akkumulátor szigettel dolgozok. Itt lehet átkapcsolni partjánra, generátorra, de ebben most nem is mennék bele. És nézzünk a mélyére a térképasztalnak. A térképasztalban mindent meg lehet találni, egyetlen egy dolog kivételével, és az pedig a rend. Az ülőke alatt mit találhatunk? Mentőmellények, csizma, kesztyű, sapka, sál, amik így berohanok, befúj valami rock and roll, berohanok, magamra kapom, és már megyek is kidolgozni tovább, hajózni tovább. Ennyi. Itt jobb oldalt vannak a hajónak a fölkapcsolói, illetve vannak ilyen kis szütyők, ezek ilyen jópofa kis szütyők, amikben mindenféle csupa hasznos dolgot tartok, és olyan elengedhetetlen dolgokat a hajózáshoz, hogy például az EIS-nek a programozó kábele, csupa hasznos dolog. Meg haszontalan dolgok is persze. Oké. És amit nagyon durva, megtaláltam a sapkámat. Na. Ez körülbelül másfél hete nem találom. Megvan. Úgyhogy köszi. Folytassuk a kabinokkal, ez a jobb hátsó kabin, az akter kabin. A kapitányi asztal mellett lehet bejönni, ott van egy ajtó. Gyakorlatilag ez egy nagyon kis, szűk kis kabin, egész korlátozott itt a fejmagasság itt a hátsó részén. Itt kicsit előrébb pedig állómagasság található. Tehát az ágy, be lehet jönni az ágyhoz állómagasságban idáig, és itt pedig már nincsen állómagasság. Konkrétan azt mondom, hogy hát ülő magasság van, de így lehet leülni törökülésben. Gyakorlatilag azt kell tudni, hogy 2 single bed van, 2 szimpla ágy van, de egy kis platform behelyezésével, illetve ennek a szivacsbetétnek a behelyezésével ki lehet bővíteni egy óriási francia ágyát. Tehát a hátsó kabinokban vannak a legnagyobb ágyak, tehát a kétszemélyes ágyak tekintetében. Oké, itt oldalt mindenféle kis cuccokat tárolok ezekben a tároló rekeszekben, méghozzá a kamerának az állványait, GoPro állvány, VR sisak, van még egy kép is, és ami nagyon-nagyon-nagyon precíz és pontos műszer, ez a Mosquito Trap. Tenyeres és fonák hullanak a Mosquito keresőlámpával, világbajnok. Továbbá van még egy 2 ajtós szekrényünk, ruhásszekrényünk, valamint található 2 kis fali olvasólámpa, illetve egy kabinlámpa egy normális fali villanykapcsolóval. Minden kabinnak saját zuhanyzója és mosdója van, kukkantsunk be ebbe, majd megnézzük a másik kabinnak a fürdőszobáját.
ez a jobb hátsó kabin és a bal hátsó kabin egy az egybe, ennek a tükörképe a másik kabin, úgyhogy azt nem is fogom megmutatni, mert egyből elmegyünk ugyanaz az 5. kabinba, a crew kabinba, a legkisebb kabinba, ehhez át kell mennünk a jobb nagy kabinon, és a jobb kabinhoz tartozó fürdőszobán, és már is itt vagyunk, és úristen, jóisten, micsoda káosz van. Na szóval itt akkor mentségemre szólva, hogy óceánátkelésre készülünk, és most itt szervízű műveletekben vagyok, és éppen a vitorlák és a szivacsok, és látható, hogy szerszámok, meg minden szanaszét. Itt balra egy fürdőszoba volt még fénykorában, de én ezt abszolút bőrön, szerszám tárolásra használom, semmi másra. Akkor a crew kabinról röviden még annyit elmondanék, hogy 2 ágy van egymás felett, ez a klasszikus emeletes ágyas megoldás. Megmutatom az ajtó mögötti polcot. Porszívó, vasaló, hajszárító, minden egyéb olyan cucc, ruhák, berakva, munkásruhák, porszívó tartozékok és kisbőrön. Itt lent, ezen a kis szekrényes részen, itt tartom a polírozáshoz használatos eszközöket. Na jó, menjünk innen, most már tényleg menjünk. És végül elérkeztünk a nagy kabinhoz. Természetesen ebből a kabinból is van egy tükörkép kabin a másik oldalon. De most csak ezt mutatom meg, mert abban elég nagy káosz uralkodik. Azt kell látni, hogy óriási ágy, az ágy alatt egy 600 literes víztartály található, illetve természetesen itt is gépészet, tehát hűtés, fűtés, hőfokszabályzóval, hőbefúvó nyílással, tárolószekrényekkel, polcokkal, itt óriási ruhásszekrény, fiókos szekrény, alsó kis fiókos szekrény, oldalsó nagy tárolószekrény, óriási tükör a falon, és hát azt hiszem, hogy ez a kabin ez magáért beszél. Ez egy nagyon-nagyon kellemes kabin, én ezt imádok itt lenni. Srácok, mára ennyi. Tudjátok, továbbra is csak azt tudom mondani, hogy tartsatok velem, hogy hova? Timanfaya Nemzeti Park! Gyertek, nézzük meg együtt!